A rend a szervezettség fenntartásához energia szükséges. Ahogy a szoba belső rendjét a rendrakáskor befektetett energiával tarthatjuk fenn, úgy a sejtek az élőlény belső rendjének biztosításához is energia szükséges. Ugyanakkor, mivel az élő rendszerek nyílt rendszerek, állandó anyag és energiakicserélődésben vannak a környezetükkel, ezért folyamatosan szükség van az energia, ezzel az anyag folyamatos felvételére. A Föld élőlényei is anyagi rendszerek. Az élettelen környezetben előforduló elemekből, az azokból kialakuló molekulákból épülnek fel. Mégis eltérnek az élettelentől. A tudomány szerint élőnek tekintjük az önálló életjelenségeket mutató anyagi rendszereket. Az élők életjelenségeket mutatnak, amelyeket csoportosítva önfenntartó, ilyen az anyagcsere, mozgás, kapcsolatteremtés és védekezés, valamint önszabályozó, ilyen az ingerlékenység és a szabályozó rendszerek, az ideg- és hormonrendszer, és az önreprodukáló, ilyen a szaporodás, öröklődés, növekedés, egyedfejlődés, öregedés és halál. Csoportokat alakíthatunk ki. Mivel azonban az élő egyszerre nem mutatja az összes életjelenséget, így szerencsésebb az élő azonosításához az életkritériumokat megfigyelni. Az életkritériumokra jellemző, hogy minden egyes élő rendszerben azok életének minden pillanatában megtalálhatók, és amelyek az egyed feletti szerveződések létezése és fejlődése szempontjából nélkülözhetetlenek. A földi élet egyedek formájában létezik, vagyis az egyed a biológiai szerveződés egysége. Az egyedek lehetnek egysejtűek, de többsejtűek is. Bármilyenek is, az igaz, hogy mindig sejtekből épülnek fel. Tehát az élőlényeink mindegyike sejtes szerveződésű. A sejt a legkisebb, még önálló életre képes egysége a biológiának. A sejt osztódásakor az utódsejtek együtt maradhatnak, amivel létrejöttek a többsejtű élőlények. A többsejtűeket alkotó sejtek egymáshoz való viszonya szabja meg az egyed szerveződését, hiszen a sejtek különböző mértékű együttműködést hozhatnak létre. Az így létrejött különböző szerveződési formák lehetnek sejthalmazos, álszövetes vagy telepes, valamint szövetes szerveződésűek. A sejthalmazosok együtt lévő sejtjei még teljesen önállók lehetnek. A fejlődés során azonban közöttük egyre inkább érvényesült a feladatmegosztás. A folyamat eredményeként jelentek meg olyan sejtcsoportok, amelyek egyre bonyolultabb együttműködést valósítottak meg. Az álszövetes, telepes szerveződésűek befolyásoló hatások nélkül elosztják a feladatokat egymás között. Viszont még szükség esetén bármelyik más működést is képesek elvégezni. Bizonyos fokú munkamegosztás van közöttük. Ezek továbbfejlődésével a sejtek olyan mértékben differenciálódtak, hogy már csak adott feladatokat voltak képesek elvégezni. Ezek a szövetes, hajtásos szerveződésű élőlények. A többsejtű élőlények szerveződésének sokféleségéhez nem csak a sejtek közötti munkamegosztás, hanem a kialakuló élőlény térbeli formája is hozzájárul. A sejtek osztódási iránya fonalas, mindig ugyanabban az irányban osztódnak a sejtek, lemezes vagy testszerveződési formát alakított ki. A többirányú osztódással kialakult háromdimenziós testforma a legstabilabb.